Bemutatkozó koncertet tartott az akusztik zenekar, amely 4 középiskolásból áll. A közönség magyar rock balladákat hallhatott, de az előadók elmondták, hogy a jövőben angol nyelvű dalokat is átdolgoznak. Tavaly nyáron a Bácsfeketehegyi Magyar Művelődési Egyesület lehetővé tette azt, hogy egy ilyen kórus csapat megalakuljon. Végül ebből a kórus csapatból egy akusztik zenekart lett. Arra ügyeltünk legfőképp, hogy ilyen menetrendszerű legyen, hogy egy pörgősebb, egy kicsi lassabb, meg hogy ilyen fokozatosan menjen, hogy így lágyas, utána meg ilyen, hogy így megsírassuk is a közönségednek, megnevettessük is. Az est folyamán megtartották a 235 év öröksége című művészeti pályázat díjkiosztóját is, amelyen a legjobb videó készítője és a legsikeresebb rajzok beküldői részesültek jutalomban. A látogatók 3 helyi fiatal képzőművészeti kiállítását is megtekinthették. Nagy része csendélet, mivel én a csendéletben tudom a legjobban kifejezni magam, illetve egy darab portrém van. Vegyesen vannak festményeim, illetve rajzaim, több témában. Csendélet, metamorfózis, állat és egyik portrék. Bács-Fekete-hegyen idén a fiatalokra fókuszálnak, ez volt az első esemény, ahol teret kaptak, jelentette ki a Bács-Fekete-hegy Magyar Művelődési és Helytörténeti Egyesület elnöke. Művelődési Egyesületben az idei évben fokozott figyelmet fordítunk arra, hogy a fiatalokat bevonjuk a kultúréletbe. Ugye minden faluba probléma, hogy vannak az általános iskolások, akik nagyon szívesen bejárnak, de amikor elmennek középiskolába, felkerülnek Szabadkára, Zentára, stb., akkor megszűnik a kapcsolat a helyi kultúrával. Minden fiatal szívesen élt a bemutatkozási lehetőséggel, és a jövőben ennek lesz folytatása is, közölte Hajvert Lódi Andrea.